egy arca, legyen egy iskolája, legyen egy múltja, de ne legyen családja, legyen egy kedve, legyen egy szíve, ami húzza, előre legyen igazmondó fajta, legyen három érve és részegészbe, lássa át a marketinget végre, legyen erős és hőbörögjön rajta, hogy a magyarokat most egy tenger se mossa, durva ne legyen, tisztelje a szabadságot, szolgálja hűen a piacgazdaságot, fizesse be a ráső 25%-ot, nyaraljon sokat, de ne lásson semmit, csak kereskedelmi rádióba bevitt zenéket szeressen, tévével vacsizzon, internetre keljen és ne ordítson, hogy háj mennyire sokba vagy nekem te élet. Azt gondolom, hogy én az vagyok, akinek kéne belenézni először a másik szemébe, jövőre. Ígérem, az leszek biztos, hogy akinek kéne. Nagyon-nagyon-nagyon szeretnék téged, mert kell a te pénzed, meg tudod csinálni, ugye érzed, csak reklámarc és márkajel az orrán, minden akciót lenyomnak a torkán. Kavarjuk már fel alulról az ülepét, helykoncert, média, a rohadt mindenét. Nem mondjad nekem, hogy fölülről jönni fog egy áldás, a szózat, a feeling, csak tajgetózt, csennelen, csecsenek, élnek én nem merek feltúrni semmit, mert Árpád a véretek. Mozgok, csak ütöm a lábammal a ritmust, figyelem, magyarul is, tudom már a himnuszt végre. Az élettérben lép le most, ha neked ott is kéne látnok zsája és marihuána. Tiszteletem, kommandante Che Guevara, te vagy, aki a zászlóknak csak a közepét vágja körbe. Benne van ez is a gerilla marketingben, előre lehet életében gondolkodni, nem kell tőle jobbra húzni, előre, előre. Boldog nézegetést kívánok nektek, és neked pedig sok ilyen jó képet, és fél év múlva egy újabb kiállítást. Sziasztok!